Sziasztok, kellemes péntek estét mindenkinek. No, eljött a januári idei első stream ideje, amit természetesen megint fordítunk. Szia, szóló! Hello, hello! Ami a nagy kérdés így előre láthatólag, az egy tegnap előtt bedobott, tegnap előtt azt hiszem, ilyen eltakart, csak körvonalas karaktermodell, amit elvileg meg fognak mutatni, és ugye azon folyt itt a elmélkedés, hogy ez most vajon mi lesz, mert annyit tudunk elvileg, amit Margaret mondott abból, hogy egy olyan faj, ami még nem volt, és hát annyira nem néz ki orknak az a sziluett. Elvileg ugye az orkoknak kellett volna bemutatkozniuk idézőjelben már tavaly decemberben, aztán ez valahogy így elmaradt a nagy Unreal Engine 5-ös dolgok közepette. Viszont mutattak konceptártot az orkokról, és hát meg ugye a korábbi ilyen kis karakterrajzok, amik igaz, hogy régiek, de ilyen nagy darab, széles, izmos alakokat mutattak mindenhol, ork néven, és ez a karakter sziluett, ez olyan, nem olyan. Az inkább ilyen karcsú, meg a füle se hegyes. Igaz, hogy kopasznak tűnik, de a füles nem hegyes. Legalábbis ebből a szögből, ahogy mutatják, nem hegyes. Aztán még valaki felvetette, hogy esetleg túlnál lenne, de szerintem az nagyon nagy ugrás lenne így a semmibe. Mert azokra aztán nulla van azon a nem tudom hány évvel ezelőtti fekete sziluettes rajzon kívül. De nagyon kíváncsi leszek, hogy mi lesz. Először ugye az volt, hogy egy faj revampja, és abban mondjuk beleillene a... Ja, és a kardja az egy kélárkard, szóval tudja fene. Senki nem tudja. Ugye a leglogikusabb az eddigi infok alapján az ork lenne, de nagyon nem néz ki orknak. Vagy nagyon átdolgozták az orkokat, vagy nem tudom. Majd meglátjuk. Remélhetőleg. És hát biztos elvileg, mert lesz. A másik kérdés az, hogy ugye Steven a decemberi streamben azt hiszem azt mondta, hogy a karakter kreálóról vagy most, vagy bár szerintem kész lesz mostra, vagy következő alkalommal mutatnak majd valamit, de nem tudom, hogy lesz ebből valami, vagy nem. Mindenesetre ha csak nem tartották nagyon titokban a dolgot, én csodálkoznék rajta, hogy ez olyan kész lenne, olyan állapotban lenne, hogy ez megmutogatható. De hát ezt is meglátjuk. Ugye Lucika is meglátja. Ugye Luca? Luca nyuszi. Nézi, ahogy mozognak a kis varázspöttyök a monitoron, de cuki vagy. Ott mozognak, ugye? Én levadászta a monitoromat. No, szóval ez a két fő kérdés szerintem, illetve az MMORPG-s interjúban, amiről ugye beszéltünk múltkor, amikor volt a skines stream és a többi, akkor beszélgettünk meg a Toastról és a Baconnal is, ott egy olyan félmondata is volt, először ugye azt mondta, hogy dolgoznak az Unreal Engine 5-ös átmókoláson, aztán utána volt egy félmondata, hogy befejezték az Unreal Engine 5-ös átalakítást, amin így néztem, hogy Samu jobban van, igen, tegnap voltunk röntgenen, és egy nagyon pici kis volt van még a tüdején, de az a többi, még egy hétig szedi a gyógyszert, és hát szerdáig, és akkor azt mondták, hogy az elvileg eltünteti. Meg nem is köhögött, kop, meg nem is tüsszögött, kop. Úgyhogy elméletileg igen. Köszi. Mi Samu. Mondjuk egyre nehezebb elkapni, beadni a gyógyszert, úgyhogy nem tudom, hogy fogom összehozni szombat, vasárnap, hétfőt, egyszer. Az még 5 nap, te jó ég. Most már nagyon tudja, hogy mi van, szóval közeledik az ideje, mert ugye egy nap egyszer kell neki ugyanabban az időben beadni, hát akkor már tűnik el mindenfelé, szóval ilyen mindenféle
terveket kell eszkábálni, hogy meg tudjuk fogni, de hát itt a verseny megint puff. Kicsit átdolgozták így a streamnek a látványvilágát. Jól néz ki. Nekem mindig az új intrepides logó tetszik nagyon, ami volt az Unreal Engine 5-ös videó elején, az a kis fémes hatású. Na, szóval lehet tippelgetni, hogy orkok jönnek, vagy nem orkok jönnek. De valószínűleg 10 másodpercen belül nem fog kiderülni, de akkor elindul az a folyamat, aminek során ki fog derülni. Remélhetőleg. Ugye, Luci? Lucinak nagyon tetszenek ezek a kis parazsak. Hát, hogy Samu is feljön majd, de most kín van valahol. Na, ó! Micsoda logó ez, de jól néz ki. Ez egy jó kérdés, szerintem az valami konceptárt, nem? Hello everyone. Adok rá egy kis hangot. Hello. Salutations and welcome to our Hallani engem is? Az nem valami konceptált volt? Csak kicsiben láttam a Discordon, de... Lehet, hogy nem. Oh man, I can't believe it's De jól nézett ki. 2022 and the end of January. És nincs itt Roshan. Ugye megérkezett múlt hét végén a Although to be fair, November and December when we had our live streams, Toast they were utóda. like at odd dates. Vagyis hát nem múlt hétvégén, hülye vagyok, bocsánat. And I Egy pár kept nappal feeling ezelőtt. because I'm used to like our live streams being at the end of the month, and when the live stream came like middle of the month, I was like, whoa, this is kind of weird. So at least now we're back to the Ja, hozzászokott ahhoz, hogy a stream az a hónap közepén volt, ugye novemberben is, meg decemberben is, aztán most egy kicsit fura, hogy örül, hogy visszatértek a normálhoz. Ugye a hónap végén. Az utolsó pénteken. De megint nem a stúdióban vannak, vagy még mindig nem. Az a stream szabad nagyon nem akar elkészülni, úgy látszik. Meg a stúdió videó, ugyebár. Today, obviously, don't forget if you are watching us here on Twitch, we also upload these to YouTube, so definitely subscribe over there. And if you're watching this on jó is, hogy említetted azt a vulkános képet, le kell mentenem a műzőnek háttérképnek. We're going to be having some cool things for our subscribers over there too, so you don't miss out on any other videos that we have go live. Beyond that, we also will be going over our reminders, our studio update, our design update, environment art update, and our character update will be kind of the big focus for today. Mai napra a karakter update, karakter grafikai update a nagy falat, azt mondja. Jó. Jó, hát várjuk. Nem csak egy új modellt fognak mutatni. Lesz olyan is, amit még sose láttunk. Meg olyanokkal is, amit már láttunk korábban, új modellek kaptak. Na, kíváncsi leszek. De nem csak egy lesz, ho-ho! Also, our social media manager, Peter, he is so funny. He like used, one of our humans as like the thing, so I saw that as the silhouette, and so everyone was basing their guesses off of the silhouette image. De disznó, már bocsánat. Azt mondja a közösségi média menedzser, az használt egy random sziluettet, és mindenki ugye az alapján próbál, mint ahogy én is itt az elején, hogy hát ez óknak kéne lenni, de olyan karcsú, és most vicces volt. Oké, az csak egy placeholder volt valami. Na jó, hát akkor bármi lehet tényleg. Ugye ezeket kibeszéltük múltkor az e-havi skinek, picára pályázok. Mondjuk kéne a hajó is, meg a kosztüm is, de a pénztárcám. Meglátjuk, még február 9-ig tart, azt hiszem. A griefingről szól a mostani dev discussion. Mi az elfogadható viselkedés, és mi az, ami már nem.
And you guys provided a lot of great feedback. You can still pop in there, toss some more Még feedback mindig in. lehet véleményt But we mondani a have kind fórumon. of consolidated some of that and sent it over to the design team. And we will be doing our next one on RNG. So if RNG is A interesting to következő you az and you have az thoughts, RNG-ről lesz. bring them. Hát So arról just to be biztos clear, megint sokat did lehet I beszélni. see a owl, raptor, griffin mount? Yeah. In Well, that not image? griffin, but owl raptor. Mi Yes. raptor, It's like griff a mount? mixture between an owl, griffin, mount, Ja, raptor. az a bagoly? Igen. It is a. Hát az It's elég kind of érdekes. using our raptor model. Világító for szemű people who are bagoly, always raptor. asking us, you know, yeah. does this make us have more time or Azt like anything? megmutattuk little múltkor, feather ugye ez itt a hands. kis... Yeah, these actually allow us to design stuff a lot faster and De create egyébként things a lot biztos, hogy faster baromi because these érdekes are base modellje lesz a models of játékban. things that we've already Szerintem jó fog we have kinézni, that we csak egy want to kicsit olyan cool. bizarr. I like its little tiara too. Or Yeah, it tiara. has armor like barding. Oh yeah, very Yeah. cool. It is very, very different. My favorite is actually the freeholder. The crystal fox thing. The crystal. Azt mondja crystal cat róka. is Hát really akkor az cute, róka. but, the freeholder Antiknak volt actually igaza. Azt mondja, hogy Oh kristályróka. yeah, that's pretty cool too. Yeah. Are Hát those jó, hát végül floating? is igazából tényleg No, rókább, they are inkább, mint attached, but I macska. guess Azt they múltkor have megbeszéltük, hogy a farka is olyan rókás, meg a extended pofia off. is. That'd be cool if they were on like little De tiny, you cuki. know, mage discs that floated around the building. That would be cool. That's a whole nother level. Maybe not for a cosmetic item, but maybe for in-game achievables. Azt mondja, jól néz ki, jól fog kinézni jól Last but not least, na, because we always az get, épület ask questions skin, about it hogy as lehet, hogy well. ilyen kis We lebegő have our diszkek content creator program available lesznek for az you to épület közül. apply. Hát most már We're not, igazán jó lenne taking- látni mondjuk going through the izét, freehold applications quite skineket yet, így but we élőben, still have the idézőjelben. applications available. When we close Még mindig applications, we'll let you lehet guys jelentkezni know, a programba, and most then már we'll megmondhatnák, hogy start kikerült be. going through those and sending out emails. Most már It's gonna be érdekel. exciting times. There's a lot of you, so we Nagyon sokan appreciate voltak. all of the excitement so much that I'm like, Steven, give me another person who can manage that program. 'Cause it's a lot of people. You guys are really excited and we're excited. We want to support you and have a program that is unlike any program that you've had at other, companies or studios. So with that, Majd meglátjuk. we always try to Drukkoljatok. give you that AAA experience. Ha bekerülök, az nektek is jó. With our small team. Na, nézzük. Of Studio course, update. we're gonna head on over to the studio update. And Steven, what do you got for us? You're not in the studio today. No, I mean I will be right after the show, Yeah, but same. I had some calls this morning and I was kept trying Ja, to hogy get az off adás the után megy calls, majd be a... and then I didn't, and it was like 2 Stúdióba. minutes before the show and I jumped onto this. You're like, Steven, where were you? Leszették a We're running karácsonyi live." dekoráció. I'm about to add 5 more minutes onto the clock and people are gonna get their bingo card. I The community know. made like a little bingo card of things. It's Azon csodálkozom, hogy Csajnak hogyan van ennyi növénye macska mellett. Studio update's great. Things are going very good in the start of this new year. We did some awesome hiring this month. I think we Jó hired sikerültek a januári six additional new people in January. új Very felvételek. excited for those 6 új individuals to ember join van. the team. Oké, igaz, hogy elment Toast meg Bacon. Incredibly talented, a lot of seniors in that group. So that's fun. We're going to be kicking off some more hiring endeavors as we start this new year. We have a lot of aggressive goals from a growth perspective for the company, and pretty Aktívan excited to see fognak that még to come over the next few months. embereket Additionally, felvenni. the teams have been hard at work at the start of this new year with the migration over to UE5. We officially now have the entire studio team moved As of over to Monday. UE5 as of Monday. That's right. Yes. Azt mondja, as az of egész Monday. csapat So átállt that was Unreal very Engine exciting. 5-re. Of course, the engineering team led the Gondolom ez charge azt on that jelenti, over hogy the last mindenki few már months, azon dolgozik, és getting the code base moved nem over azt, to hogy az összes UE5 and, játék összes része ott van. working out the bugs and kinks as part of that process. Szerintem. So very, very proud of them and their hard work. Additionally, we've made some adjustments actually to our project management structure with the introduction of Kicsit változtattak a menedzselési struktúrán. our sprints to a more story point based system, which has been kind of exciting for the teams at the studio to switch over to. I expect good things to come from that. And for people who don't understand what a story-based a system is, Story alapú rendszer lesz ebben. Fibonacci sequence and Mi? kind of breaks down tasks instead of them being like specifically like I'm going to do this in 1 hour. It's like it gives you a little bit more leeway.
Sure, it's Ja, more hogy nem az lesz indicative of the meghatározó, hogy complexity of megcsinálom ezt a egy óra task alatt, hanem ilyen rather kis than a one-to-one on time. le, That gives us great tracking, the lebontja a ability to feladatokat. be more predictive as part of our future-looking roadmaps internally, Rugalmasabb rendszer. and we're pretty excited about that Jó, process. A csinálja. little bit more granular in that sense. So things are going pretty good at the studio. A great start to the new year. Pretty excited for what this year has in store for us, and this January was a nice kickoff for that. Izgatottak, hogy mit hoz ez az év So nekik. we're rock and rolling. For those of you who Ja, I hát know elég you sok always feladatok ask van. about a Alfa studio 2. tour and things like that, we are still Stúdiótúra. waiting on a few pieces of furniture and Vagy also what I bemutató. like to call the beautification of the office. Basically Yes. making it not look like an office, you know, giving it our own little intrepid flair and adding some more art and plants and making it cozy. So we're going to be making those changes over the next few months, and then when we're ready, we will start doing some videos, of course. Yeah, we're pretty close. You guys have been seeing Ilyen some utolsó sneak peeks that Marvin's been simításokat giving as csinálnak part of szerintem our a stúdión ezek as part alapján, of the hogy studio, maybe some insights otthonos into the legyen, meg cafeteria hasonlók, és area, amikor the készülnek, lounge akkor már area, lesz videó. the foyer TXP. with the Christmas trees and the pumpkin patch thing. We've had now what, 4 potlucks so far? I think in the studio since Is it we've only gotten 4? I think it has only been 4, but it's been fun. I missed those over the last year and a half. We just had one this Wednesday. We were supposed to have it Ugye, last Friday, amikor volt a but, Halloween, akkor is így kidekorálták mindenféle tökökkel, meg it was minden. good. It was good. It was very good. I honestly am like, maybe we just Beszél, open up a restaurant. hogy mire gondolsz. Everyone's so right? good at cooking. I know. This time you don't have to smell Februárban it, baby. szerintem 'Cause tuti normally nem it's on lesz live stream ilyen. day and Steven's like smelling the food and Szerintem- being like, all right, I gotta Ja, meg Alfa egy biztos nem, mert ugye az Alfa egynek We have a lot vége. of talented chefs at Intrepid. De ha ilyen spot tesztre gondolsz, akkor azt szerintem majd amikor mielőtt lesz az Alfa 2, azelőtt egy hónappal szerintem. Egyrészt februárban még tuti, hogy az Unreal Engine-tel fognak foglalkozni, valószínűleg. Meg hát nincs is olyan dolguk, amit ugye tesztelni kellene igazából. Mármint így a... Nem. Ő a Margaret Toast lépett le, ő a másik, a szemüveges. Majd nem hiszem, hogy láttam. Régebben volt streamen, amikor így kérdésekre válaszolt. Well, I know I didn't have too much of this last live stream, but I A know másik csaj. John, my husband, live stream? Meg a télapó. What is it called? You're eating the live stream now. Last potluck. But John made his banana pudding and his shepherd's pie and his little sausage dip. And I Kajákat tried is my visznek be nyilván. hardest the morning he was taking it in for the potluck to like snatch it up and just like put it in the refrigerator, but that didn't work. So. You're trying to steal it? Well, it's just smelled so good. And Ha azt mondja, John összekészítette, amit bevisznek, ő meg el akarta sumantani egy részét a hűtőbe, hogy ezt otthon megeszi. Lol. Azt mondja, olyan finomnak tűnt. But the studio's Ja, going hát ez well. még jó. Like Steven said, we've got a lot of cool stuff happening, and we're excited. Yeah. And hiring's continuing. Absolutely. Ja. So moving on from there, let's talk about design. Design This is update. where there's a lot happening. Sok Design minden and történik engineering ezen a are doing téren. So much. Tényleg? So Yeah, take a I've deep got breath, to tell you. Steven. That was too funny. I've got to tell you, actually, it's been, I've spoken about this the last few live streams that a lot of these discussions after we came out of Alpha 1 on reiterating over some of the systems and designs around those systems has been a great time. I mean, we have, of course, our large design discussions that we hold in our conference rooms, and it definitely gets lively, a lot of passionate voices around some of these ideas. Értekeznek a dizájnról. Yesterday, just as an example, we were talking a lot about kind of the management of the economic systems within the world and how they relate to Tegnap a gazdasági rendszerekről beszélgettek. Whether or not they get to exert pressures over certain material markets, hogyan működjenek a piacok, meg a gazdaság, meg milyen szerepe legyen mondjuk a polgármestereknek, meg ilyesmi. Ilyen kereskedelmi kapcsolatok lehetnek mondjuk a nódok között.
interfacing with the player population, talking about X-Mix, spigots and de sinks, nem tirelnek and you know, hívnak úgy where we want the igazából. predominancy Ilyen of negatív hullám, economic tudod? volume to occur between Ez cuki ez az player-to-player emót. transactions and having that kind of closed market Cuki system. emót. That you know, this was a lot of fun in, you know, defining the variables and the specifics around those things, and that's been a lot really of what this process post Alpha 1 has looked like as we've, you know, gone through the data, as we've gone through the community feedback, as we've gone through kind of re-architecting the more fleshed out portions of these systems for Alpha 2, and what they look like, and getting to see the designers on our team, which we have a very, I mean, incredibly talented designers across, you know, Corey and Chris and Trad and Brian and Jason and Jeremy and Bucky and Amy and Chang, and I mean, we just have Na, really ők mind a design teamen mighty, dolgoznak, vagy incredible. teamben. I know. Felsorolta egy pár I know. I'm so sorry. tucat You're ember. gonna feel left out, Steven. I know. But De we have an mindenkit incredibly talented design meg team, and fognak sértődni. I've loved really getting to get into the weeds of all this stuff with Na them. mindegy, You know, nyilván obviously, mindezt majd the tesztelni kell az outlook Alpha of Ashes of 2-ben, Creation, I szóval have le all kell these kind of, fektetni a you know, grand macro dolgokat ideas rendesen around az Alpha systems and 2-ig. pulled from inspirations of the games that I played as an MMORPG player and what I thought they did best. But, you know, getting really the diversity and thought amongst our design team, being able to contribute to parts of those, you know, micro level specifics in each of these systems has been a lot of fun. So design's been hard at work at that. In addition, obviously the prototyping and working towards the changes across combat. Excuse me. Very excited to kind of debut that stuff to the community, get additional feedback and iterate upon that again. Na, lehet, hogy mégis lesz spot test, hogyha be akarják mutatni a harci változásokat. As part of that process and planning out what these different iterations of combat are going to actually look and feel like, right? So that's been a lot of fun. Additionally, you know, having over the last De nem hiszem, hogy februárban lesz spot test. Nagyon meglepődnék. Really getting into specifics about how we want to re-architect some of these class structures, where we're placing certain types of abilities, what the bread and butter of each of these archetypes actually looks like, how they're going to fit into the progression of ugye dolgoznak az archetípusokon is, klasszokon. What interactions players are going to have in Alpha 2 with the augment system and the ability to, ugye, hogyan fog működni az Alpha 2-ben az augment rendszer, amikor ugye kiválasztod a második klaszt, és az befolyásolja az első. Presenting the opportunities of hybrid classes, have a lot of discussions and planning around that. So that's all fun. I mean, there's just so much that's intended for Alpha 2. Really gives a very big picture of what the game Ashes of Creation is going to look like. So, you know, we're making sure that we're getting all of our ducks in order when it comes to, you know, planning out how we want players to interface with these systems for Alpha 2, and it's going to be pretty exciting, I think, to see people play it. Yeah. I know people are going to be super hyped to see some of those prototypes coming in the next few months as you are ready to showcase them. Oh, did I accidentally leak 35? Yeah, you did. Oh, shoot. Okay, well, I just want to say that's our target goal. Design team. Hát, szóló, szerintem azt meg csak akkor, hogyha totál végeztek az átmigrálással. Előtte nem sok értelmét látom, de hát ki tudja. Nem akkor van értelme, hogyha teljesen végeztek, és akkor meg lehet nézni esetleg. Az meg nem most lesz. You don't know exactly it's going to be 35 yet, so just keep that in your back pocket. Úgyhogy jeges az a víz, de jó, nem csodálom, hogy mindig kőhétsel. Yes, I know. And I'm like trying to think of if there's anything else. I lost my mic. You lost your mic? We can elvesztett a mikrofon. Okay, I'm here. I lost my speakers, I guess, or okay, I'm good. Somebody's cutting me off from the studio. Nem, azzal végeztek, hogy mindenki most mondta az elején, azzal végeztek, hogy mindenki az Unreal Engine 5-tel dolgozik már. De most már mindenki az átmigráláson dolgozik. Mindenki átállt az Unreal Engine 5-re. With Jason Neal a little while ago. Was, you know, originally we talked about how, you know, zerging is always a problem in a lot of these MMORPGs where you really can't control participants in certain open world systems, right? And in that sense, you know, instancing is a great tool that designers can sometimes use to
curate a particular number of participants that you want, but the predominant amount of content within Ashes of Creation, over 80% of which is open world content. So Szerintem nem volt it's very egyértelmű. limited. But what we were talking about Nem volt was egyértelmű how during szerintem. like sieges or castle sieges or node sieges, you're going to have Most úgy fogalmazta, hogy a csapat minden tagja már az Unreal Engine 5-tel dolgozik. Nem azt, tehát azt fejezték be, hogy mindenki átálljon az Unreal Engine 5-re, nem az átmigrálást. Amikor az MMORPG-kommal beszélt, akkor ugye félreérthető volt szerintem teljesen, de valószínűleg ott is ugye ezt mondta, csak nem fogalmazott túl jól. Hiszem, hogy 30 pluszos hűtés van nála. A part of that is going to be, small, very short, kind of 10-minute long instance battles where groups can go and participate against other groups that are defender versus attacker, and the outcome of which will influence certain aspects of the overall battle while that's still occurring in the background. Those types of interactions, I think, are going to be a lot of fun. That's a discussion that we had a little bit on the design side. Of course, that's going to get fleshed out a little bit more. Whether or not we see that in Alpha 2, I'm not sure if we will, but it is part of the design and how to incorporate those smaller group-based objectives as they Beszéltek a kisebb csapatokra vonatkozó célokról is egy nagyobb csata közben, hogy egy kisebb csapatoknak célokat adni egy nagy csata folyamán. We'll be showing off some of the new prototypes for those changes coming soon. There's also a lot of AI infrastructure that they're working towards too, as well. Absolutely. Szóval én is sokat fejlesztek. Sure. Yeah, we were actually just talking about this, as part of the AI tools that designers get to work with. Excuse me. I was having a discussion with Corey as he was presenting ugye a jegesvíz. Kind of the function of hate and hate tables, how leashing works behind UIs, how different behavior trees are going to be possible at either variables that will have ugye a mobok különböző módokon viselkedhetnek majd, ahogy reagálnak a játékosok. To train monsters, the ability for there to be a small percentage chance of different types of ability usage by those NPCs that más skilleket használnak, vagy más dolgokat csinálnak, amiket nem lehet annyira előre tudni. Így érdekesebb a dolog. These are capabilities that the AI is intended to have and will be online for Alpha 2. I think that's going to present to players a little bit of a different moment-to-moment kind of combat that they aren't typically used to in MMORPGs, because the kicsit eltérő lesz a más MMO-ban tapasztalt harctól, mert ugye nem az lesz, hogy megtanulod, hogy egy mob mit csinál, és akkor az van, hanem mindig más. Jó, hát nyilván nem végtelenül más, de nem lehet tudni, hogy a készletéből mit használni. Ugye nincsenek frakciók a játékban, de vannak ilyen csoportosulások, és nem csak a játékosoknak, hanem az NPC-nek is. Ezekhez kapcsolódnak majd questek is, meg a repu. The mayorship, right, for scientific nodes. I think that's kind of a cool dynamic that provides an alternative to the just standard. Túl bonyolítsák, aztán nem működjön a végén. That's kind of cool. But yeah, there's a lot of cool AI stuff that we're working on. Yeah. And when we're ready to share some of those things along our journey, we definitely will. So stay tuned. I like Omdat said Stephen is leaking more than my kitchen sink. You might want to get that. You might want to get that checked out, Omdat. All right. I think that if you don't have anything else you want to share on the design or engineering front, engineer is also working on the character creator. Dolgoznak a karakterkreálón is. A little bit about that. I know it's character related, but yeah, I the think thing that like everything kind of touches all the things. So a lot of things touch a lot. Tudni, hogy mi nincs kész, szerintem.
Yeah, no, are we on design or we're doing engineering with We're design? Okay, design and sorry about that. engineering. I kind of group up Got it, together. got Yeah. it, got it. They often like Engineering's engineering stuff can't be shown until design is sure. interacted with it. So I could usually clump those together. Yeah, engineering's been doing a lot of work. Mármint az NPC-kre gondolsz? Outside of obviously the UE5 migration, which is Vagy változnak, vagy változatosak? Mármint a viselkedés? of work that needs to be done. Aha. Ja, hát azért izgalmasabb lesz, az biztos. Mint a mindig ugyanaz és mindig ugyanazt csinálja. Csak hát sikerüljön összerakni úgy, hogy ne akadjon össze mással. Zach has done an amazing job with different parameters that are adjustable, the deformations that are possible, the customization of the Szóval nagyon jól haladnak azzal, hogy milyen lehetőségek vannak a karakter elkészítése közben, ilyen csúszkák, nem csúszkákat mondott, hanem paraméterek beállítása és hasonlók. Csúszkák, mindegy. Legyenek csúszkák. Ja, a technikai alapon gondolja. Mit lehetséges egyáltalán megcsinálni. Igen. Nem csúszkák, én mondom csúszkáknak, nem azt mondta, hogy csúszkák, hanem a technikai lehetőség, tehát a technikai határokat sikerül jól belőniük, hogy mit lehet egyáltalán megcsinálni. Tehát one of the most customizable options from a character creator perspective in an MMORPG, and I think the engineering team is hitting that mark. Zach has been leading the charge on that. It's really exciting. I do want to preface a céljuk az, hogy a legtestre szabhatóbb karaktert készíthessük el az MMO között, és remélem ez azt is jelenti, hogy ugyanúgy fog kinézni a játékban, mint ahogy megcsinálod, mert ugye tudunk olyan játékot, ahol ez nem volt. We have developed, I think, a rapport as part of this transparent Bajod van a csúszkákkal, nem szeretnél a csúszkákat? Are comfortable showing you guys work in progress, and you have kind of the context to take a look at something in its early phase and understand what it's going to become in its, final product phase. Ne add ki a kreátort, mielőtt teljesen kész nincs. Ne add ki. Na semmi értelme. Tényleg? Nem szereted? Jó, hát nem használjuk. Nem használta, csak én mondtam. Szóval a karakterkészítőt szerintem nem kéne kiadniuk addig, amíg teljesen kész nincs, mert annak semmi értelme. De szerintem ki fognak adni valami félkész valamit is. But rather, along the way, and that's a cool interaction to have because it lets us, of course, gather feedback earlier on. Nyilván visszajelzést akarnak kapni, de hogy rosszul sül el. I just always like to preface. Na, majd meglátjuk. There's some people who walk away with something and is like, this is the final combat. Mármint ugye nyilván én örülök neki, mert felfogom, hogy miről van szó, de biztos, hogy lesz, aki nem fogja fel, ugye, mert eddigiek alapján tudni, hogy lesznek olyanok, akik, ez mekkora szó. I'm sorry, yes, so that was on the character customization front. Mitch and Hunter and Zach have been doing a great job working on the networking changes that we've been implementing in anticipation for Alpha 2, getting all things network related. Excuse me. Nem kéne jeges vizet innia? Really see some Annyira jegeset? Some awesome interactions and performance on the server side for Alpha 2. So super excited about the work that they're doing. There's been a lot of work on the back end, on our platform, on our microservices. Backenden is sokan dolgoznak. Minden sokat dolgoznak. Nagyjából ennyit lehet elmondani. Very excited for. We did have a update that you guys probably saw. That was just to fix some bugs. There's still a few others that we're looking into in regards to like the web front. So if you're experiencing any of those issues, I know, for instance, like there's one where it says that you're unbanned from the forums. That email should actually just be telling you that your email is verified. So we're getting those things resolved. It was hát, látod azt a poharat? Ez körülbelül meg volt fagyva. Swap the new SSO changes. Az a pohár. Absolutely. Képzelem, hogy a víz milyen hideg benne. A lot of exciting feature work being done on the narrative tool, on some of the adjustments to the node tool. Roy's been working on the nódokon is dolgoznak, a történetmesélős részen is dolgoznak. So a lot of stuff coming together from engineering, supporting our design and art teams. Mármint a mérnökök. It is going to be a big undertaking, and engineering always helps lead the charge on that. Montika közben megörült ott a háttér.
They're like the middle part of everything. Nem and iszik everything else kind of alkoholt. Nézd oda, trickles nézd, látod from milyen that. mennyire ízés az a pohár. Yes. Very Ö, exciting stuff. Szóval nem iszik alkoholt. I think we're ready to move on to environment art, unless you have any additional things you want to share on the Environment design or art. engineering side. I know it's a No, I lot think- to remember. I think that's it for, Vajon ki lett a for the most part. Yeah. környezetgrafikai We'd be csapat here all day vezetője if we Bacon shared után? every little bit that Szerintem nem fog everyone's kiderülni. working on. This is true. So let us move on to Kicsi our whisky. environment Ja, víz. art update. So moving on. Ó, hajó. Mondjuk a szikla. Most eltűnt a hangod. Halló. Nincsen hangod. Sikerült lenémítania magát. Szerintem már írták neki a chat. I think Ez rossz kép? Visszajött a hang? Testing. it should be fixed now. Most jó. Oh, it's probably the Strange. scene. Yeah, Én se iszok. it was muted, some turned off. You should be all No. good Back. now. Dude, Ezek look how crazy the konceptártok, chat ez nem, is. They're ez nem like, modell. "Mario Vagy de? They're losing their minds. Look at these Ah, boats. just Was this different. Harold that worked on these? Ezek hajók. I Vagy csónakok, vagy believe so. hajók. I'm not certain. Nem iszol vizet, jó? Engineer didn't, put names on everybody who worked on all the things. Oh, and Ezek yeah. Or mikor a environment hajók, sound vajon? engineering. Tudja fele. Sorry. They're making boats now. Yeah, engineering is making boats. now. Evező. Oh, this is Brandon. I'm sorry. This is Brandon McDonald. He made this boat. Yeah, A, Very aki csinálta a cool. hajót, azt tudják, hogy Brandon McDonald. Sure. Most ez sokat segít, de nem baj. Now, of Egy kis course, tüskés hajó. this would be Vagy csónak, one bocsánat. of the very early boats that you'd be able to acquire. Ez az egyik ilyen kezdő csónak, amit lehet szerezni, vagy szerezni, vagy csinálni. Yeah, Hukalar something sailboat. like that. I'm not sure how to pronounce it. Hukailar. Hát ez ilyen kezdőhajó The Hukailar. csónak. Yeah, it looks very good. So De this nem would néz be ki the rosszul. one that you kind of get early on. Working Akkor your ezt way up, of course, should you choose ebből to take lehet that majd path and tovább create lépni a larger boats. hajózást. This would probably be one of the first you might take it out to go certain fishing spots or to, travel. Nem hiszem, hogy el lehet venni mások hajóját. Along Tudja the fene, coast ki tudja. as an Lehet. alternate path from a land route, but this would be a relatively easy one to acquire early De on. ezt elég könnyen meg lehet majd szerezni. And to Akkor be valószínűleg ezt nem clear, építeni these kell. types of boats, these smaller personal vessels, would not require, and I'm fairly certain here, would not require an established harbor that's connected as a point of interest from a node location, right? Like you could just Ja, go ezekhez off nem on- kell külön Yeah. kikötő, hogy Right, exactly. használhass. These would probably be capable of being both constructed and launched from any portion of the Ja, hogy of meg lehet the építeni land. őket, és of the coast, utána használni bárhonnan kb. Maybe Tehát nem kell just hozzá not egy in the kikötő. in the land in the middle of the. Az a lényeg Right. igazából. Fair. No, just a land dwelling. Can you imagine a land boat? Yes, exactly. It'd be pretty funny. Instead of a flying Dutchman, it's a flying rowboat. Tiszta vizet igyanak az állam. Don't tempt Ah. people. No, there would be some people. Hogy who'd be minden like, fát "Yeah, kivágnak a merchant." hajók miatt. Előle Moving látom on from tengerpartokon there, nem we've lesz got erdő. Some cool lighting fixtures. Na szép, hát miért akarsz te and, ilyet? little Ó, ez mi? bits and Ja, ezek bobs ilyen, for the environment. ilyen kis díszítő elemek We're a working on more törpe, props. I tutik. know Hal always does such a great job. A with these props that makes városokhoz, this meg is ilyesmikhez. Adam, that did Ez tuti, hogy dűnír. a coffee table along with Brazier work in Yeah, progress. here's Which the is coffee this one. tables. Ez meg egy kávézóasztal. Ez is törpének Yes, tűnik. love these. And Beautiful. then, Furniture, such an important aspect of the game. and then Harold meg also valami made the barriers. defensive Ostromgép, barriers. vagy valamilyen palánk, vagy védő, Ja, ostromgép. Oh yeah. See the back of Hátulról. it. And as well as a fountain. Ez meg egy szökőkút víz nélkül. A fountain. And Oh. then Ponton. big thing we have here is kind of showing you some of the road system. Ez jól néz ki, ez biztos Empyrean, Brian vagy Gantz is hogy mondjam. Oh, So I'm gonna show- to see this. Note Kél that ármelt these videos are oroszlánok. not the highest quality of video, but you're getting a little behind the scenes of seeing how the road. De ez még nincs systems teljesen technically kész, legalábbis. work. So kind of showcasing this. Ez It's mi? basically a work in progress preview. It shows off how the change, I see. how we'll be changing the landscape from grass to natural elements to the different levels of roads, because there's going to be different types of roads. Like when it Hogyan starts out, változnak it'll be, hogyan változik a táj,
dirt road, and it'll Yeah. change into Ugye being lesz, ugye more lesz földút, So aztán what you're seeing ilyen here köves út, as Brian is manipulating these ahogy different ezek a volumes, nódhatások, ezek a you can csíkok see in valószínűleg. this kind of center to center right area a small line of a road. What this is wanting to do is as nodes advance, right, Ugye, hogy these fejlődnek a nódok, pre-laid kind of megjelennek az road utak, meg a spots hidak. that exist connecting Ez már every volt az possible alfa route 1-ben is, ugye, between hogy nem volt híd certain például a node folyón, és structures akkor ugye a is going to adjust közel and lévő nód adapt both fejlődött, hogy its megjelent a material híd például, presentation, the meg az type of út. road work that's Aztán present, if we köves move lett az from út, this more meg you know, ilyenek. dirt road type to perhaps a brick laid road to perhaps some super ornate, beautiful, metropolis style road that will adjust around the world according to how these node structures begin to populate and advance. That's obviously a very important thing. Roads aren't just something that's Ez ilyen hullámokban visually terjed a dolog. beautiful in this game. They also have very specific Ki mechanical itta ki a vizet? Biztos sok szomjas törpe implications. volt. The speed of caravans, the movement of mounts between nodes. These are all relevant structures that have game design implications and mechanic implications. So it's important that Hogy not mozgatja just ott azt a vizet. visually we're updating the road Ja, sequence lehet, to make lehet, hogy sense abból both van a from a pohárában a jeges víz. advancement of the world structure, but also that you are able to identify which roads are going to be most complementary to the movement of your caravan, let's say, right? Or Ugye meg kiválaszthatjuk, hogy melyik út a legjobb mondjuk a karavánoknak például. and how you can move with your mount. Nyilván egy jobb út jobb, Yeah, and to kind of give you some understanding here, mint a dzsumbúj. the node influence is depicted by these like circles that you're seeing. Ja, a körök azok a nód befolyási As they move and hullámok. scale across the road, that's how you're going to see these road types change. És akkor így jelennek meg a változások, meg a... Ha eltűnik a nód, akkor eltűnik az út is. Vagy visszafejlődik a nód, akkor visszafejlődik az út is, nyilván. Ez látszik is. It's really, really cool. And Meg az obviously iránya lower is, level ugye? nodes will have, things like dirt roads and things like that, and we'll move into cobblestone and brick. So it's De ez mondom, ez very nem volt az exciting alfa stuff, 1-ben and being able igazából, to csak showcase that a little mondom, bit azért from the nagyobb tech léptékben lesz side, az alfa 2-ben. how the automation's going to work. I think hopefully you guys enjoy seeing that. If you like it, let us know. We'll show you more stuff like that. And I think that's it for environment art. Na, most jön a Let's walk over karakter to art. The big one, which Na, a is nagy character stuff. rész. Are you ready Kíváncsi for leszek. it, Steven? Orkok lesznek, vagy nem? Most tök mindegy, mi lehet, mert ugye csak placeholder volt The one that they've never seen before is we're az going a to start. karakter sziluett. Oh, we're going to start with that one. Okay, Yeah. got it. All right, so to preface this, of course, as you guys know, art is always a work in progress. We oftentimes go through first passes, Ugye and minden that'll be good enough for a particular work in milestone, progress, or tehát what we're attempting to achieve within that. minden változhat, ami within főleg that itt a grafikai téren, presentation. mármint úgy értem, And hogy then we'll come back and we'll fix things up. kinéz most a second karakter pass, így, third akkor pass, valószínűleg a végén nem we így might fog update kinézni some skin egyáltalán, szóval materials, we might do some, changes to the base body. Hopefully not too many changes there. But egyébként múltkor, amikor mutogatta a mountokat, a karaktere sokkal jobban nézett ki, mint az alfa 1-es karakterek. Is of course we're going to be revealing one of the new character races, and we haven't said which one yet. But in addition, we're going to show you some updates that have been done also to some character races that you've already seen, and how Na, mutatnak ugye változásokat a már ismert fajokhoz, meg újakhoz is. Vagy újhoz. Hát mondjuk a karakterekkel sokat kell dolgozni, mert azok voltak körülbelül a legrosszabb része az alfa 1-nek. Borzasztóan néztek ki. Meg a mozgások is borzasztóak. Egyáltalán nem illett az egészbe. But in the character models specifically, since like 2018 or 17, you go back and look at the character. No, please, it's so funny. Go back and look at the character. Ja, ha megnézzük a 2017-es hírhet zombi varázslónő karakter, meg mondjuk az alfa 1-eseket azért nagyon fejlődés, de hát még mindig bőven van mit csinálni. Oh, one of our staff members also dressed up for Halloween as that starting character too. Oh yeah, I know. Valaki Halloween felöltözött ennek a kezdő karakter modellnek. Ever since Atkins took over as lead character artist, the character team has been doing an incredible job. I mean, there's such great talent over there between Eli and Jinsey and Chris and Keith. He's starting
name and I know, darn, I need to stop doing that. And everyone else on the character It's team, gonna the get whole harder team. as we- as we I get more people. know. But they've been doing a great job. So let's reveal. So No, nézzük, who nézzük. is this race that we're gonna show? Alright. Az új faj? This one we're gonna Vagy show nem, is the nem biztos, hogy új. reveal of Oh, the we don't have Vec. to show it yet. Wait, hold on. Vec. Vec, ork. No, I haven't shown it yet. Okay. Vec, So ork. this Na, is the azt még nem láttunk. So what do we Vec know modell. about the Vec? Mutasd már, hát nem Vec mutatja. are these I almost hit the stargazing. button. Ugye ők a közép-amerikai behatású, ilyen kicsit goblinszerű orkok, csillagokat vizsgálnak, meg ilyesmi. Nem igazán olyan nagy ork, hanem egy kicsit olyan goblinszerűek. Elvileg. And the Vec continued about their focus on the stars and how they could glean the best uses of the essence and be predictive of the future. A jövőt kutatták, hogy tudják előrejelezni a jövőt, meg a asztrológia, meg a csillagokat vizsgálják. Let's take a look at the Nézzük. Vec. Vek, I mutasd. think I need to like do like Hát nem mutatja. Like a sound? like Yes. Wait. like Oh wait, no, not that one. not that Nem hiszem. one. Drum roll. Yeah. Yes, drum All right, roll. drum Totally roll. drum roll. All right. Na nézzük. I'm just kidding. All right, here we go. Oh, First reveal of the Is it Vec. like full screen? Oh no, it's like cyber. Oh Yeah. yes. hát ez határozottan goblinszerű. So these are Érdekes the az Vec. orra. And what you can see here, obviously, is you can see the male Kicsit Vec and you can csápatag, see the nem? female Vec. Hm. There are some significant, body influences. Mondjuk ez and tök jó, mert nem ilyen differences, especially the hagyományos ears, ork. the nose, Hát that nem szép, az brow biztos. structure that delineates Na de ki them akar away orka? Na jó, from nem, ren'kai. egyébként tök érdekes, mert nem az a hagyományos Those are the main things. Where there are some similarities, zöld where you can ork. still see that orcish Szóval igazából presence. nem rossz, It's csak obviously hát the underbite az orkok that's nem a present, the szépségükről kind of híresek, beads ugyebár. structure, that's De tényleg egy kicsit available. olyan goblinszerűek. Those more kind Jók of rajtuk ezek tribal a influences across tetoválások. the face artwork that's present. Mondjuk, ha But, ezeknek ekkora fülük van, these akkor mekkora guys, füle I lesz think, elfeknek. are a major distinguishing factor between what players are accustomed to in general player character races, like humans and elves. Those are Hát ez relatively határozottan standard, right? más lesz, mint Not too a much you could megszokott. really deviate here, but the Vec gives Sokkal, us a an Vek opportunity from érdekes an faj orc lesz perspective egyébként. to really kind of Mondom, nem play ilyen towards hagyományos ork. influences that aren't typically seen in orc races, right? Ja, Almost ja, ez nem a megszokott ork. almost an külső. alien look with especially the color of the skin tone, that kind of bluish. Oh, just wait till I show you Egy some kicsit other ilyen ones. kékes-fehér. Yes, We now got here, some so variants for you. I Jó. love the variant. Show me the big bug-eyed variant. I want to see that one. Mi van nagy szem? mi? Több változatok is lesz a vekeknek. Nyilván. Amit megmutatnak. Goblin, nem? Inkább goblin. Kicsit olyan goblinosak, nem? Ez is vek. Lol. Hát ugye a karakterkreálóban lesznek lehetőségek, és lehet ilyen veket is csinálni. Somebody said burn it. That's terrible. No, he's not scary. Ez He looks- nagyon he's got extrém. puppy eyes. I love it. Úristen. He's just looking for a friend. Igen. He Just just a wants to kiss friend. you. Szerintem a vekből, ha valaki veket csinál magának, abból simán lehet egy echte goblin csinálni. Ja, nem a méretére gondoltam, bár elvileg a vekek alacsonyabbak lesznek, mint a ren'kályok. De ebből simán lehet egy kicsit magasabb méretű vagy termetű goblin csinálni. Hát ez full, hogy néz ki? Így nagyon durva. Someone said that in Discord. Who needs a telescope? That's Ezek a szemekben? Hát mobnak nézem, a szembe jön velem. Biztos, hogy lesznek ilyen karakterek. Oh, yeah. Nekem is tetszik, már mint nem úgy, hogy szép, hanem úgy, hogy nem megszokott ork, See érted? further than everybody else? That'd be cool. Right. Valami The more új. dilated the eyes are, the more they Durva. can take in exposure-wise in the darkness and looking Nick up meg at biztos the nem leszek. stars. I mean, these are elements of Azt their tuti. evolutionary path that influenced kind of their visual És képzeld el, hogyha presentation. ilyeneket lehet csinálni, akkor milyen karakterek lesznek, akik Alright, we veket have választanak. another Somebody said they're version. the Greys. Na lesz még egy vek változat, várjál. We have another version for you all as well. Ó, Looks badass. ez jól néz ki. He looks Ez so jól there néz you ki. Yeah. Hát Now, ezt most here az you can orkoktól see, kell, vagy a vekektől kell I think, megkérdezni, a Antik. little Ez bit jól néz more ki. similarity with the ren'kai, right? In the shape of the Egy brow kicsit, and the kicsit jobban shape of hasonlít a the eyes, ren'kályokhoz. almost Less Az muscular, orra, meg though. mondjuk Yeah, meg egy kicsit olyan absolutely. izmosabb. But
but the features, what they're ez jól néz presenting ki. from a personality perspective, Igen, you have a kicsit very vulkáni a cunning feje. brow there, right? De jól Like néz ki, ez jó. that is something that's important. Ezt el tudom képzelni valami vek vezetőnek, mit tudom én, ilyen valami Love it. csillag Sick. They're So pretty tudós sick. pap, you guys will mit have to tudom go én, and comment after falusi vezető, our nem live stream, tudom, go on Twitter, go on the forums, go on sámán, Reddit. akármi. Give us some commentary on what you think about the vec. Durva. De mondjuk ez teljesen máshogy néz ki, mint az előbbi nagy szemű izé. You know, what do you like És ez is about them? vek. What do you wish you could change? Durva. You know, this is I personally love them. I think they Jó, mondjuk a minősége magának a modellnek az tök jó. Tehát, hogyha ilyen minőségű modellek lesznek, az jó lesz. If you're looking for a different type of race, Itt tuti szóló, az tuti fix. If this is your jam. Ezek alapján tuti, hogy megcsinálhatod. Nagyon kínai, hát kínai vek. Durva. Ó, pályát szeretnék látni. Kérem szépen, hogy az elfek hogy néznek ki. Nekem ez tetszik. Ez a legjobb a három közül szerintem. És tényleg azt kell, hogy ez így nézzen ki a játékban. Ahogy megcsinálod a karakterekre, akkor így nézzen ki. Ugye azt akarják, hogy már messziről megismerd, hogy milyen faj jön szembe veled. Például ugye a kélárok meg a vélúnok azok egyforma magasak kb. Úgyhogy így mást kellett használniuk ahhoz, hogy megjelenítsön őket ismerni messzebbről, hogy áll, meg ilyenek. Ugye ezek az alapanimációk, hogy áll a karaktered, azok mások lesznek mindegyiknek. Hát ugye szerintem az a füle az nem azért olyan ilyen, mert hogy félig elf, hanem ilyen fület is lehet csinálni a vekeknek, érted? Tehát ez full vek, csak ilyen fülük van a vekeknek. Ilyen goblin fülük. Hát, vaddisznófog. Biztos, hogy vissza lehet húzni majd azokat is. Meg a fülét is gondolom vissza lehet majd húzni bizonyos keretek között. Ez jó, ez jó. Mármint úgy értem, hogy a karaktermodellek minősége az jó. Hogy kíváncsian várom a többi fajt is. Mit mutatnak még? Mutatnak olyat is, amit már láttunk korábban. Az elfekre nagyon ráfér az update, mert rondá. Nem szeretnék ronda elfeket, mint az Arcade-ben. A ren'kaiokról konceptártot mutattak. És van modell is, ren'kai modell, na? Ugye ez volt az egyik orkfaj, a vekek, ez a három. És a ren'kaik azok a hagyományosabb, az a nagy ork. Ezek is eszembe. Ezek még nem a ren'kaiok, majd most jönnek az. We're going to have them now fully fledged in game with armors and everything that's páncéllal, meg minden. Internally as we do our QA testing and as we do our milestone testing. I know that's on the Sprint 4 character and that's why you guys are getting to see the most lehet majd látni a különbséget a két orkfaj között. Ahogy behozzák a ren'kai képet. And keep in mind as you're looking right now at the vec, like what facial features the vec have. Yes, jó, as jó. you see the ren'kai, Opa. you can see kind of the differences in the facial Elnyomta. features. Now the ren'kai also are yeah, you can show them. The ren'kai are big boys and girls. So they're the tallest. Jó, hát itt megmaradt ez a nagy darab. They're also very buff and very meaty, these big, you know, imposing silhouettes. Nincs akkora fülük, mint a vekeknek. Well, wait, that's a musical group. Ja, hát ez hagyományosabb, úgy felépítésben a hagyományosabb ork. Ez az izmos meg nagy. Jó a haja. Mondjuk az arca kicsit olyan törpés, nem? Itt kb. Így melkasáig érhet a vek, tehát az annyival alacsonyabb a másik orkfaj. A kopasz verzió. We won't be showing the female quite yet, but maybe in a future live stream. Női orkot még nem mutatnak, mármint női ren'kait. We'll be showing females of other things, so.
Oh, this one is the Asmonbald A videóban jó karikat lehetett csinálni, de ott lehetett nagyon ilyen elszúrt izéket is. Got him. I'm just kidding. Do we have some close-ups on the face, right? Jó, hát ez impresszív. Biztos, hogy messziről megismerjük majd a ren'kai karaktereket, hogy eszembe jönnek. Jön egy hegy. But we can definitely share some more on social and stuff, so stay tuned for lots of goodness. The next thing that we have never shown is the niküákat. Nikua. Az ugye a Hawaii törpök. Hawaii törpék. Még abból sem mutattak modellt, ja, ez igaz. Dünir modell volt, meg az volt az alfegyben is Dünir törpe. Most Nikua törpe lesz. Was the representation of the Dunir versus the niküákat. Hát igen, hát ugye nekik van ez a polinéz behatásuk, Hawaii törpe. Az totál illik rájuk. Ilyen fűszoknya, meg nád, viskók, meg tengerparton meg sallala, rózsafüzér. Hogy hívják, hivatalos. Tehát nem az mi vagyunk a hegyi törpék, és morcosak vagyunk, és ásunk, és mit tudom én, hanem ilyen sallala, totál ilyen hippi Hawaii törpék. De még tényleg nem láttunk niküákat, szóval... We took that advice, we took that feedback, and we went and we made some adjustments, and we delineated the differences between the presentation of the Dunir versus the niküákat. So are we showing the niküákat or the Dunir one first? Niküákat first. Átdolgozták a Dunireket is. Ja, az teljesen jó annak. Alap, hogy egy hajóács niküákat, vagy igen, niküákat legyen. Ez a niküákat. Kicsit ilyen polinéz, meg... De a lába az még mindig olyan hobbitos, nem? Nem olyan szőrös. Egy kicsit olyan gnómos, ja. Lehet, hogy a ruha majd dob rajta. És az arcuk az sokkal inkább ilyen csendes óceáni néptípus, mint a Dunir törpék. Na, fejű hobbit. Lába túl nagy, nem? Mit tudja franc? Nem hobbit, mert a feje nem hobbitos, meg de a lába az, hogyha szőrösebb lenne, akkor tuti, hogy hobbit láb lenne. Kigyújt hobbi. Jó, rá kéne tenni egy ruhát. Of a traditional dwarf, and instead it has more of that halfling look a little bit, right? Még mondja is, hogy egy kicsit olyan félszerzett. Igazából, ha úgy vesszük, akkor ugye az orkoknál, az orkoknál ugye a vekekhez hozzátettek egy kis goblinosdit, itt meg a niküákhoz hozzátettek egy kis hobbitos-dit. Na, ez a másik törpe. Ez a klasszik törpe, a Dunirek. Azért mondjuk nagy a különbségje. Ekkora orra van. Akkora orruk. Lol. Ezek a hagyományos törpék. Hát nyilván nagy a különbség a niküákhoz képest, szóval. Ja, azt a páncélt meg lehet majd szerezni a játékban. Just the quality on that second or third pass that we've done here with the Dunir, what they look like. A legnagyobb különbség szerintem a fején van, nem? Right? The niküákat race is, we want it to be different. We want it to stand out apart from the Dunir. And in that sense, that's why you have those more halfling-oriented influences. Ja, ugye a testfelépítés az annyira nem különbözik a niküákattól, de a feje az teljesen más. Hát az órán biztos. Azt azon tuti. Meg a feje is más. Somebody said this is how my 4-year-old looks when walking around the house. Dude, your 4-year-old is buff, man. He's a buff 4-year-old. De ennek is olyan nagy lába van.
So, you know, as we said with the VEC, Na jó, make mindegy, sure you tehát guys go különböznek and egymástól a comment törpék is, on szóval Twitter, a két Discord, Reddit, törpefaj our is forums. Give különbözik. us your feedback. Take a Első look at látásra these, is. grab some screenshots of it. You know, give us kind of your feedback Hát on how impresszív these orra van, either az biztos. met what your anticipated kind of influences for these races present. How awesome they look. Or would you want to play one of these? You know, what type of customization options you would want to have. Obviously, the dwarves are going to have the most expansive beard Oké, tehát customization options az available. orkoknál ugye vannak a But, ren'kályok, meg a you vekek. know, A ren'kály a I klasszik really ork, love- kicsit I love nagyjából, how we a vek az meg update these ilyen character races. I globulinos think behatás. Female version as well. Ez a női ork, női There's törpe, also bocsánat, dwarves női out dűnér. there. Okay, now here's my idea for A the female törpéknél meg version, by the vannak way. a You know, dűnérek, akik female ilyen kicsit dwarves, it's hobbitosak, reported in Ashes that they're meg capable of a having dűnérek, akik a beards, right? hagyományos törpék. But what do you think? Can we go back real quick 1 second to the previous? Akkor most kíváncsiak az elfeknél, hogy az Empyrean lesz a hagyományos elf, és a párjára az mi Notice lesz? on the male, does this one have the body hair? Yeah. Ja, Notice a on Nikó the egy male kicsit you olyan can see hobbitos, de elements of body hair all across, nyilván you know, más az patches of egész body faj, hair there, szóval right? And let's go back to the female. What do you guys think ez if we a were to nő ork, incorporate csak a body haja még hair nem, in the nincs same kész fashion szerintem. across the female body as well? Is that something that is unique that you'd want to see on the Ja, legyen ez as szőrös an a... option on the female Legyen ez szakálla a I think női there's an option. I think törpnek. there's a mix. I think if it's an option that people can Yeah, toggle, total option. Yeah, yeah, yeah. Mondjuk ez nem néz ki cool. ugye ez dűnérnő, ez Just nem like néz ki hobbit ladies who nőnek. want beards, like I know I want Legyen ez a szakálla a dwarf with a beard, törpenőknek. so I think it'd be cool. Legyen, legyen. I think it would be great if as a character customization option for the female duniers, you had body hair as an option, and some of that body hair in certain locations could be braided. Like, what if they had armpit Braided hair that was armpit very hair. long and had braids and like little Lord. ornaments adorned on How is the that going to work armpit with braid? armor? You're making the character model artists go like. Well, I mean, these would be these would be just have you know, armor visible if you holes? take off. No, if you take off the armor. Gondolom ez or- ilyen base yeah, you could modell. have, like maybe armor holes. I don't know. Or what if they had like tail hair, you know, on the back or something, and it just kind of came out and was like a tail or something. I don't know. That'd be kind of interesting. I think. You're getting to Tulnar territory there, Steven. I'm just theorizing, but these are the types of conversations that you What hair guys can. What hair braids? The chat's killing A me. keze is milyen nagy, nem? These are And for just- yeah. those asking, we will be. Ez egy kicsit túl nagy, cutting, nem? we'll have the stream up on YouTube, and we'll also cut out little bits and pieces that we always post on social. Jó, hát a so törpék if se you a follow us on szépségükről social híresek, media, de I think all the links are down below right there. We'll be sharing a lot of little bits and pieces. a tenyere meg túl nagy, If nem? you like more bite-sized content, that is always the best way to follow. Most us. vagy az ujjának kellene egy kicsit vastagabbnak lennie, Yeah. vagy a tenyérének egy kicsit keskenyebbnek, nem? Are we ready to show Egy the kicsit armor, olyan, mint hogyha stuff? plusz egy ujja lenne, hogy a tenyere alapján, de nem. Yeah, we could Okay. absolutely. Túl nagy a különbség a mutató meg a középső ujjak között. Na jó, hát páncélban nyilván máshogy néznek ki, és úgyse fogunk mesztelenül rohangálni. De inkább szőnök Okay, az. he's drinking water. Jó ez a páncél, ezt meg lehet majd szerezni játékban. So this is the I think Hát itt tier mindjárt five, jobban néz ki, nem? armor. Ez ugyanaz a modell, csak most ráállták a páncélt. It said I think tier this- 5. Oh, it's at tier 5. Okay, yeah. Yes. So this is an example of in-game achievable. This is fully modeled and completed. Ez teljesen kész van, játékban megszerezhető, And this is obviously a páncél. plate set that you're seeing. plate, páncél. This is something Heavy. that is an armor set you Jól can néz ki, achieve in nagyon jó. game. Let us know in the comments and following up this, you know, what your thoughts Csak a are cipője on van, this te jó in-game ég. achievable armor Biztos így megy, comparative hogy... to some of the cosmetics, obviously, that we presented in the past. Na, hogy Is this the level of mennyire, armor that hogy you viszonyul are ez a looking játékban at saying, megszerezhető "Damn, this is- páncél, mondjuk a yeah, skinekhez, like, amiket this eddig is mutogattak. the armor I Hát would want szerintem to jó. achieve. This does not incorporate Ennyi visual a effects. telasz. So, excuse me. Hát akarod, Some of the tehát igen. enchantment options that Nyilván. you have on Senki nem fog weapons mesztelenül will rohangálni, csak az present, örültek. visual effects, glows, De you jól know, néz ki, jól néz ki ez a blue and red páncél. colors. You know, there's Még obviously úgy is, hogy a going to törpék be, aztán igazán nagyon messze állnak status tőlem, de ez conditions nem that rossz can be páncél. applied as well, like as you might be CC'd or whatever. But from an enchantment perspective, you can have a glowing weapon as well, and this doesn't show that. Lehet világító fegyver is majd, meg úgy tudom én.
Csak azok And nincsenek rajtuk last azok az but not least, effektek. this is also still work in progress, but the Kalar male. Hát, ugye szerintem ezek a törpe meg, meg ork modellek, ezek a base modellek voltak. A Veknél volt az a Naked Marathon, az alap. A Veknél voltak ezek a változatok, ugye, amit gondolom a kreálóban csináltak. Is that, we're not going for that visual appearance of really oversized, unrealistic looking kind of overly fantastical. Tehát nem azt az irányt fogják követni, hogy ilyen túlméretezett, meg dinnyehékhart, stb. Az volt ugye múltkor a zöld-piros, ha emlékszel rá. Igaz, hogy nem orkon volt, de... little bit overly fantastical appearance of armors. Tehát ilyen dinnyehéjkardat meg ilyesmit nem lesznek. Meg ilyen 8 kilométer magas válvédő, meg mit tudom én, meg 60 tonnás kalapács. Gear is also a part of the silhouette, right? This is another threat assessment component when you're coming across players. Nem tudom, szerintem ez teljesen jól néz ki ez a páncél. Mind a kettő. Hát most mondta, hogy nem lesz. Nem is illene bele a világba. I like somebody said threat level midnight. That's great. Right. I will swap over to our Kalar male. Ez a Kalar ember. He's in Ilyen karakter modellje volt a Stevennek múltkor, amikor mutatta a mántokat, ez a kigyújt pocakos. Csak nem ilyen volt a feje. Excuse me, on the body. Shit. Sorry. Hold on. Steven's got his cough. Hát elvileg kiadják korábban, úgyhogy lehet majd vele szórakozni. És elmented, és akkor utána csak betöltöd a játékba. Jó, hát ez egy alapember, érted? And unfortunately sometimes that irritates my throat a little bit, but I'm not sick or anything. Anyways, what you're seeing here is obviously these are updates to the Kalar body, the base body. These are important. You may not really notice as much, but these are passes that character team is doing on that body, on the face. Jobban néz ki, mint amit kinézett most, de ez ilyen... Ha mellé raknák a régit, akkor lehetne látni a különbséget, de ez így önmagában oké, egy ember. How toned and defined is the body versus some of the lengths and proportions on the limbs, but you can also see updates here to the skin. You can see updates here to the face. You can see updates here to body definition. These are starting to get to a place where I think is a very Csak hogy határozzák meg ezeknek az alapmodelleknek az arcát. Hogy belehúznak mindent középre, és akkor úgy. Érted? Vagy hogyan? És akkor abból lehet alakítgatni. It's looking very good. And we'll be showing more stuff as we progress every month. Is this? You guys are going to continually see more. Somebody said this is the Asmonbald character. Next up, we've got some amazing ez a Vélún. This one was made by Eli. This is the regalia. Nem is tudom, melyik hónapban volt ez a páncél, vagy kosztüm, skin. De jól néz ki egyébként. Very interesting set, because it's one of those things where you're going to a gala, but you want to make sure that you're armored still. Yeah, almost that gold, that gilded, armor piece on the females. Almost full body dress there. I think that one of my favorite things is, of course, it's tricky with animation sometimes, but having that full kind of canopy-esque looking dress piece is really cool. I love the flow of it from an animation perspective in game. Of course, sometimes it's difficult as the feet try to clip into to the armor itself. But na igen, itt a klippelések azok hát érdekesek lesznek, hogyha lesznek. Ez a sok rész így egymásba lóg. Azt tuti. A túlnárok is érdekesek lesznek. Az biztos. Like they're on those carousels, you know what I mean? What I'm talking about, where you spin those up and they're just dancing. It looks like, and these are the Valoon too, so you're az majd a karakterkreálóban lesz X-Mix, az még nincs kész. You can see. Az még nincs kész. Yeah. So you're kind of getting to see more of it as it's coming to fruition. Next up, we have the Salt Spine, a big chunk. Oh.
Look Ez a at Salt this. Spy nevű John mount. looked at this guy and loved this guy. Oh, And I wow. looked at Ez it too, and melyik? I was like, Ez is valamelyik wow, this csomagban volt guy, nemrég. he's pretty cool. Durva. Was it Danny that did this one? This one is Danny, yeah. Yeah, Danny did a great Ennyi. job. This mount is just unbelievable. Now, is this an in-game achievable? No, this is a cosmetic. It's a cosmetic. Okay. Yeah. It looks great. I mean, wow. I would love Valamelyik that. csomagban volt I ez a want him mount to be skin. super slow and regal in his movements. You know what I mean? Ja, igen, igen. looks like Azt hiszem a niküás royal csomagban mount. volt, igen. So on the animation side, you know, I know that they're obviously Valami going to ilyesmi share volt, with hogy the ez jól scale tud runner and haladni a stuff, but tengerparton if ezekkel a there's a way we tappancsokkal, can vagy kind valami of ilyesmi. slow down his idle at least and give him just kind of like a you're beneath Ha jól me emlékszem. attitude, I think Ja, that ja, would valami fit olyasmi. perfectly with his persona. Hogy Well, lógott that makes sense a because he fején az a is a két noble, fogott elő, vagy mi ez? steed. So I'm glad Nem that that came karácsonyi. across to you because that is how. Yeah, Nem That's how karácsonyi I volt. believe this one. I worked with Scott to design. nice. Yeah, this set. Ez a niküás Yeah, csomagban I volt love the szerintem. hornworks on the face as well. Scott Oh, had a néz ki. really cool theme for this because this was all obviously most of the set is very niküan. If you Ja, mondják is, hogy ez nagyon it was part niküás. of the És a tényleg. Homewaters. Oh, is that Homewaters. true? Igen, a He said Homewateres, his az name is nem Frank. múlt hónapban volt, hanem előtte, They've azt been hiszem. naming him Frank in the community. A novemberi. Okay. All right, next up we've got some stuff from Jinsey. This is the Ember kit. Which you Ez know, a, ugye a tűzrókás pet. De cuki. These are the babies. Aww. Cuki vagy. These are little pets. Look at the little fur babies. Nem vettem meg akkor. Now we're going to show off an in-game achievable. So those are the pets that kind of just follow you around. Cuki They muki. don't have any in-game relevance or like Milyen aranyos mechanical pofi van features, itt. right? Ú, de They're not cuki going to vagy. interact with enemies or yourself, but they're just going to like, you know, stand at your feet and follow you. They'll like lick their paws in animation and clean themselves or something, right? These guys look great. I mean, Nem vitték túlzásba I love them. rajta a lángeffektet, úgyhogy tök jó. This next one is an in-game achievable item. Következőt azt meg lehet szerezni a játékban. Víziló! Zilius said that that's a Lol. waste of FPS. Somebody ban Zilius from chat, please. No, I'm just kidding. You're entitled to your opinion. Víziló mount. This is our hippo Megszerezhető a pen, játékban. also made by Jinsey. And there's Lol. a variant of it. Ez egy másik variánsa. Azt Yeah, mondjuk. that's a big boy and girl as well. I think that's a big girl. Mi ez az építmény a hátán? Oké. Well, Jó, that's mondjuk hogyan interesting, lovagolsz but meg I egy think, vízilovat, that's szóval. other body parts are telling that it might be a female. I'm looking at her fingernails and she has them kind of painted and long. So Yes, I'm the thinking fingernails. That's what. Yeah. Durva. that gave it away. Yeah. Also, she's got very pretty little eyelashes. Aw. Dude, hippos are dangerous. Hippos are actually. dangerous. They're You just get. actually very dangerous. Jeges területen? I think the first time I saw hippos as a kid was in the movie Congo. Hát, ja. When they got attacked by the Víziló az hippos, veszélyes, like, így from van. that Azt point tudod, forward, I milyen really veszélyes didn't vadállat a like víziló? hippos, and if I ever came Leharapja a across one, I would fejedet, úgy steer szó clear. szerint. De ez most komoly. Oh my god. Yeah, their jaws are just super strong. They can just like crush things. And with like no effort, they're just like hump and eats it. It's Hump. crazy. Oh yeah. You know, Azt have you mondja, ever hogy seen the ham és videos of leharapta like a fejet. hippos eating water, like full water? Ez, igen, hogy a hátán lévő cucc az ilyen vélúnos, vagy nikóás, de inkább vélún. People are Úgy, wondering úgy. if this will be a group Ahogy mondod, mount, but I Otana. think it's just Veszélyesek a singular, vízilovak. like you just sit on it, but De durva a víziló mount. Now, is this a cosmetic? no, this is an in-game achievable. Oh, this is an in-game Játékban achievable megszerezhető mount. So again, mount. comparatively, guys, I know a lot of times in the past, you know, Hippó people have been wanting to szerelmesek see örülhetnek. some of the in-game Egy víziló achievable mountjuk. stuff. We try to keep the in-game achievable stuff relatively close De to the egyébként chest nem néz because ki that's egy stuff we want pillanatnyival you se to discover rosszabban, mint and a be skinek, excited amiket about. meg lehet But venni, here's an szóval. example of the Sőt, complexities and némelyiknél just még the jobban is. ornateness of this mount comparatively, right? But this is a De really azok cool ott a popójánál azok a díszítő elemek, azok rossz helyen vannak. vannak. Nem? All right. Azok nem, With that, nincsenek we're rossz gonna helyen. wrap things up with Azok ott going nagyon to our rossz helyen Q&A. vannak. We're still a little over What do you on call time. a curious question? What do you call a group of hippos? A group of hippos? I'll look it Yeah. up. I don't know. Is it like What a do you murder say? of hippos, a Of flock of hippos. hippos?
Ja, is I think it's called maybe a flock. hogyan Pod. hívunk egy called a bloat, a csapatnyi pod, or a vízilót? herd. Víziló Oh, csorda, nem? a bloat of hippos. Víziló Bloat csapat, of nem, víziló hippos. csorda. A bloat of Magyarul szerintem. hippos. I like it. Angolul meg nem tudom. All right, De going ők se into tudják. Q&A. Our first question here is from Sia Curry. Kiri? I don't know if I'm saying your names right. Let me know. And they want to know about nodes. Once a node goes into lockout after a siege, can the quest to obtain a siege scroll still be completed, or is it locked out for the time period? It's a very good question. So as it stands now, the quest for that node can still be completed. Hogyha egy nódot, nód ki van kapcsolva az ostromból, tehát éppen, hogy tehát, hogy mikor ostromolták, és ugye most grace periodja van, és akkor lehetett csinálni hozzá mégis ostrom scrollt. The lifetime of that scroll would be Elvileg under lehet. the lockout of the node. So it's possible you could waste that. We might change that in the future. I'm sure that design is going to want to revisit Lehet csinálni, de lehet, hogy előbb lejár a tekercs, mint hogy a nód támadható legyen. You didn't want people to gamify it where Bloat like of you're holding hippos. onto scrolls, Lehet. you know, because then you just like do a bunch Magyarul have everyone have a nem bunch of nagyon scrolls éri and meg pull korábban them. tekercset csinálni, mint hogy támadható a nód igazából, de akkor még ugye versenyezni kell a többiekkel. Magma wants to know about naval content. Will there be a Tengeri dark csaták. lake of rivers or any expanse of naval content included within the Underrealms? Lesz-e tengeri csatázás az Underrealm-ben? Most biztos nem. Valami DLC-ben vagy kiegészítőben esetleg, de most biztos nem. A föld alatt nem fogunk hajókázni. In the interview with MMORPG, Stephen mentioned again the formations for bards. Will this be primarily a way that bards buff their teams? Különböző formációk lesznek, amikkel buffolják a csapatot, vagy? It is definitely going to be incorporated as for certain skills, Vagy mi? certain abilities. Those might be more key abilities, right? Higher tier abilities, but it probably will not be the primary function of the bard's role, requiring formation related buffs every time they attempt to buff the party. Ja, hogy biztos, hogy nem lesz az, hogy valami formációt követel a bufolás, hogyha fel akar tápolnia. Lehet. Mi volt a kérdés? I'm sorry, say that one more time. Köszi. Could you elaborate on the potential of stealth when it comes to both utility and combat? Mi lesz a szerepe lopakodásnak a harcban, meg úgy egyébként? Yeah, I think you know, one of the things about stealth that's really important is, and this is oftentimes in other games that we played, is, you know, take the take the encounter with a boss or with NPCs. If you draw aggro, you draw hate because of perhaps maybe some of the damage that you're doing, or you need to kind of clear that hate or dip out of the fight momentarily. Stealth would be a great utility component to achieve that goal. Additionally, from a combat perspective, of course, stealth is a huge tool when it comes to kind of sneaking up on a target, not being easily detected, staying on the Ugye fontos elem abban, hogy mit tudom, közel lopakodsz az ellenfélhez, és nem vesz észre. Tehát ezt be akarják építeni. Past, you know, NPC enemies to make it down to a group in a dungeon, and you're a class that has stealth available to you. It's a great utility mechanic for you to avoid aggro of those monsters as you're moving down. Ha a klasszod rendelkezik olyan képességekkel, akkor így elkerülheted a NPC-ket például, és nem is értettem, hogy ezt most megkérdeztem. And they want to know about group mounts. How are group mounts Csoportos mountok. different from regular mounts in regards to unlocking? Miben mások, mint a normál mountok, így a megszerzés, meg a hozzájutás terén? When it comes to unlocking and obtaining, you can probably imagine that group mounts are going to be a little bit more in-depth and rarer. You know, these are mounts that have ritkábbak lesznek, meg nehezebb lesz őket megszerezni, nyilván. Certain types of weapon systems on those riding points that players can utilize. In that sense, these are going to be more rare. They are going to be more difficult to obtain. Yeah.
Hát ez mondjuk egyértelmű And volt to ez is. reiterate, because people are like, there's not going to be any stealth. He wasn't saying that there's not going to be stealth. It's just more that it's part of a class, like an archetype feature. Oh, there than absolutely yeah. is stealth. Ja, hogy Stealth is azt mondja a chat, hogy 100% nem lesz an lopakodás, de option in lesz the game. lopakodás, It's csak not nem going to render yourself or the klasszhoz fog individual who uses the tartozni. stealth completely obscured. You're still going to be able to identify. There's going to be utility skills that can reveal stealth from a PvP perspective. Lesznek képességek, amikkel fel lehet fedni a lopakodást. Vannak olyan NPC-k, amik átlátnak rajta. You know, there are elements and mechanics that relate to stealth and how it is balanced in the game. It's not going to be similar to stealth that's found in other games where, you know, the target is rendered completely invisible. They can make it past every enemy NPC Nem olyan lesz, or hogy monster. totál láthatatlan vagy, minden mellett el tudsz menni, These stb. are elements that is a tit for tat. You know, these are components of class kits that are going to have corresponding counters as it relates to Ezek egyes klasszok elemei, és mindegyiknek lesz ellentételezése is. Some of our combat through apocalypse is that people would change into Vízilovon, X-Mix. and people would be like, oh, that's just a fountain. Belelovagoltok a naplementébe a vízilovaitokon. It was intriguing to have that kind of stealth. I don't think I've seen a ton in MMOs. Our next question is going to be from Emberstone, and it's about building cosmetics. How will homestead skins affect the space available for furniture? Hogy határozza meg a freehold skinek a rendelkezésre álló helyet a bútoroknak? So the space available for furniture should be relatively similar between Több ember tud vinni egyszer. types. That at least, you know, we'll try to make sure that that's the case. Nem hiszem, hogy lassan több ember tud vinni egyszer. How furniture is incorporated Hát biztos, hogy nagyobb is, nem tudom. Layout and allotment. These are going to be hard numerical values that are based on the building type that you have. Right? Ugye a behelyezhető bútorok mennyiség az nagyrészt az épület típusától függ. Nem attól, hogy milyen skin van rajta. You put like a cosmetic house on top of your normal house. Those cosmetics should be similar in size. The shape will change, right? So maybe the room layout will be different, but it'll still be like a one-story building, right? And putting it on. Correct. We'll have more details about those things coming. I think I actually had a chat with the design team. They're kind of fleshing some stuff out. Hamarosan nem sokára, hogy beszélnek ezekről, amit ugye a freeholdnak hasonló. Az jó lesz, most már ideje. Tehát mire lehet ráhúzni azokat a skineket, amiket lehetett venni, vagy lehet venni az épületek közül. Our next question here is from Lavitz Slambert, and they want to know about racial lore. Will we be given naming conventions based on the individual races and cultures? Naming convention, at some point, yes. Again, we're wanting to keep a lot of that stuff pretty close to the chest. Of course, lore-ról nem sokat fognak elárulni. Guild 7-es 1000 lábú az egész. Figyelj, akár én kinézem belőle, hogy csinálnak egy olyat. And I would look forward simán. to those future dates for more information on it. All right. And the next question is about Repülőmántunk az úgyse lesz. mount combat. De mondjuk, hogy figyelj, egy ilyen 1000 lábú, az így teljesen dekorabul lenne, ráülök klán, aztán megyünk. És simán kinézem belőle, hogy csinálnak egy ilyesmit. Yes, there will be a number of different combat feature skills on mounts. It kind of depends on. Ugye lesznek harci képességeik is, attól függ, hogy milyen mount. Breed and a breedjétől. Sometimes a little bit of RNG Guild aspects to the creation of these mounts and your acquisition of them, but they'll have abilities like charging through opponents, knock those opponents down. They'll have defensive capabilities. They'll have utility capabilities. Csak ott megyünk a vízen. They might have specific abilities that do create a lance while you're mounted on the target. You know, these are all ideas that are within the realm of possibility and have been discussed by the design team and incorporated as part of our layout for mounts and skills. But as we narrow those things down, kíváncsi leszek, hogy a mountodnak milyen harci képességeik lesznek egyébként. Moving Guild hol? Hát... Gondolod, hogy lesznek ilyen... Figyelj, a pályájuknak ilyen endház, hogy odébb lehet vagy odébb lehet mozgatni. Például ilyen.
And does it have a limit, or can corruption go as far as to destroy nodes? Corruption can go if players don't address corruption can go as far to increase the frequency of A NPC-driven játékban events against the terjedő node. Those corruption, NPC-driven events can az ugye disable certain node buildings, features, and surfaces. tovább terjedhet, Disabling those node buildings, features, and és surfaces kikapcsolhat make the node susceptible to sieges egyes and the nód ability of épületeket is players akár. to destroy nodes. So it can be a very detrimental thing if corruption is not addressed. And that's the intent of corruption, is Ha nem to foglalkoznak present vele a a játékosok, akkor challenge baj to lehet belőle. players that if not Épület, addressed, brutáltság, it úgyhogy... becomes Úristen! exacerbated and really a problem over time. Micsoda ötleteitek vannak. And we do have a few more if you have time, but I know we are a little over time, so we can wrap out as well. We can take one more. Okay, one more. Még I egy will just kérdés. go in the order that the bonus questions are here. So Bónusz this one kérdés. is from Garen, and they want to know about armor cosmetics. When it comes to the transition to Unreal Engine 5, what is your favorite armor set you are excited to see within the new engine? Oh, Melyik- wow. Changes anything? Melyik armor szettet szeretnél látni az Unreal Engine 5-tel? Visually, Maybe, yeah. well, the interaction with the lighting and lumen is going to change the appearance of materials and assets in game, as we could have Ugye a seen Luminnal during some másképp fognak kinézni az presentations anyagok, amikből vannak a páncélok, szóval level. What set am I most excited about? That's a very good question. I don't think I've ever been asked that. Oh man, I don't know. That's a nem tudja, toughie. hogy don't have melyiket to várja a legjobb. Yeah, and I guess I'll just answer real I quick. like Simán te lennél a lead game I designer. like more cloth-based sets. I Jobban really szereti like the az movement ilyen and ruha simulation of alapú cloth within the game. So páncélokat. any set that has kind of long, adornments Az of ilyen cloth that are present, I think hosszú, you ask the character team the sets that lógós ruharészekkel rendelkező armorokat jobban szereti, interacted with in their mint a completion has fémpáncél. been the cloth ones. But I don't know, I kind of, but at the De same így time, nincsen like konkrét looking at that kedvenc Lumen armor, the páncél plate armor szettje, is amit... just De awesome. gondolom az I összes look más, at vagy that, jobban I'm fog like, kinézni wow. a fényhatások miatt már. So, but I tend to alapból. gravitate more towards cloth. We can take one more. That was a Yeah, Na, that még was egy. non-developer. I just was going around in the order. Disobedient would like to know about crafting and alchemy specifically. Can I create Alchemy. my own original potion and keep the recipe Lehet secretly -e for majd myself? saját lötyiket csinálni, és megtartani magunknak a receptet? At the moment, there has definitely, let me say this, there has been some designers who have advocated for that specifically. There is a level of complexity that adds to the crafting system. I'm not opposed to that. Kuck. It's possible we may Lehet, see hogy something lesz. like that in the future. I was Valamikor? actually just having a conversation with Corey a little while ago about the Biztos, hogy idea megjelenéskor of lesz like ilyesmi. storage for certain alchemical items or food-related items and how the freshness might play into the Lehet, hogy még efficacy of az that alapanyagok particular item, frissessége how is furniture can belejátszik store majd those things and augment a that, like, potiba. do we have a refrigeration or an icebox for like, keeping meat preserved Lord. or something? I'm not sure if we're going to get that granular. I'm not sure if we're going to allow Még nem unique tudja, recipes that can kind of be hidden. hogy lesznek Right egy now, I ilyen think we're definitely going to saját have receptek, rare vagy recipes. We're going to have biztos, a hogy lesznek very ritka receptek. active recipe market that how players find them and how they discover them is going to be very diverse. It's not just going to be drop oriented. Nem hiszem, hogy a feliratát te határozod meg. Adventurism, treasures, repetition of a particular activity that might yield something, deconstruction that might learn how to, create a recipe. There's a lot of different functionality that's present that's going to be utilized. But yeah, we'll have to see about that. All right. And I think to go back to the other question, I had a little think about it, Garen, a little bit more. And I think I still love the Face of Sorrow outfit. It's one of my favorites. I love tanking or healing. So I usually end up being like some kind of cleric or some kind of paladin or something. So wearing heavy armor is my jam. But I think that set is just badass. And I'm sure it's going to look really cool in Unreal Engine 5 as well. All right. With that, we are wrapping up our Na, nincs több kérdés. development update for January. I feel like we've been talking for a lot. But hopefully you all enjoyed all of the goodness, seeing all the new race models and the updated race models, getting a little sneak peek at the VEC. And, as we progress further in the months, you'll be able to see more of that.
we are thinking that we might be able to show off the character creator next month. So it's going to be a lot of fun. Definitely want to tune in. And as we move forward, we'll be showing off a lot of prototyping of the combat stuff that the design team and engineering team are working towards. So lots of good stuff. Ooh, cat moved. Jött a cica. Bingo. Cica. We have a new dev discussion coming up, so it will be in regards to RNG. So if you have thoughts on this, definitely give us your feedback, as that is coming up soon. We also have our January cosmetic swap over on February 9th, and this video will be up on YouTube, so you can go check it out on YouTube, at Ashes of Creation. We'll also post all kinds of goodies on our social media channels, Twitter, Facebook, Instagram, all the things. Definitely give us some love over there, and we'll have conversations with you over on our Discord. I know there's a watch party happening right now if you want to hang out with our community managers. And with that, we will wrap up our January development update. Thanks for tuning in, guys and gals. Loved having you here as always. Thank you for your support, and we can't wait to show you more cool things. All right, see ya. Bye-bye. Na, jó ez az új logó. Ez egy 3D logó. Szerintem a legérdekesebb a vek modellek voltak, mert azok újak. Az olyan valami más. A törpe modellek, meg az ork, meg az ember modell, az egy ilyen hagyományosabb. Hát nem, erre váltunk. Mikor adták ki? 3 napot kb. Akkor adták ki azt a sziluettet. És a vekek voltak szerintem a legérdekesebbek. Főleg az utolsó, az a kék bőrű. Kifejezetten hatásosan nézett ki. Szóval... Ugye a többiből meg csak az alapmodellt mutatták, nyilván az nem olyan impresszív, mint egy megkreált verzió, amit már így meg van csinálva. De hát majd azokból is biztos lesz, meg hát az elfekre vagyok nagyon kíváncsi, ugyebár. Hogy azok hogy fognak kinézni. Na jó, hát meglátjuk, hogy milyen leakek jönnek így februárban, meg majd ugye február 9-től lesz az új skin, úgyhogy majd utána lesz majd valamikor skines stream, és akkor a híreket is megbeszéljük, amik addig lesznek, vagy várunk egy kicsit, aztán amik utána lesznek esetleg. Lenyomtak a zenét. Igen, hát ha megnézed a vekeket, várjál, kapcsolj ki a zenét. Ha megnézed a vekeket, akkor... Ja? Szóval a vekek közül mind a 3 totál máshogy nézett ki, és elég nagy különbség volt mondjuk a kék meg az alien fejű között, szóval igen. És valószínűleg ez érvényes lesz a többi fajra is, csak hát ugye azokatból mindent adtak így. Úgyhogy én nagyon kíváncsi leszek a karakterkészítőre, meg hát nyilván mondom az elfekre főleg, úgyhogy... Neked azokból is, hogy ezekből az alaptörpel, meg embermodellekből mit lehet összehozni, mert biztos, hogy ez csak a legalapabb alap volt ezeknél. Kivéve ugye a vekek, úgyhogy... Érdekes lesz. Ha megkapjuk így készhez a kész karakterkreálót így külön, akkor azzal szerintem rengeteg időt el fogunk tölteni, így streamen is, meg mindenhol. Vagy biztos lesz olyan, hogy megcsinálom a karakteredet, hogyha szeretnéd. Egész jó vagyok egyébként karakterkészítésben, nem azért mondom, de még nagyobb orrot. Biztos lesznek annak is ilyen limitjei, de valószínűleg lehet majd nagy orrot csinálnia. Na jól van. Igazából ez csak így jobban érdekesítette a karakterkészítőt. Megmutatta azt, hogy tudnak olyan karaktereket is csinálni, ami nem az a hagyományos megoldás, és tényleg valami újdonság. Úgyhogy kíváncsian várjuk majd a többit, remélhetőleg majd február végén mást is mutatnak még.
No, köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Kellemes pihenést mindenkinek. Holnap elvileg jövök majd valamivel. Én nem tudom, hogy mivel. Addig pedig kellemes pihenést, meg jó szombatot, meg péntek estét. Sziasztok, köszi, hogy itt voltatok.